Április eleje van, a szakmai gyakorlatomat töltöm a révnél. Az elmúlt években lépten-nyomon mindig összefonódott a sorsom ezzel az intézménnyel és a kis közösségével. Hol kortárs-segítésre tanítottak, hol a csoportműködésben segítettek. Az elmúlt időszakban, akarva, akaratlanul az járt a fejemben, milyen jó is lenne, ha minden hallgatónak lenne egy réve. Az intézmény sokoldalú működése nagyszerű táptalajt jelentett az ellátási formák megismeréséhez. A külső helyszínekre készségesen vittek magukkal, az autóutak alatt gyors talpalókkal láttak el, és kérdéseim hadait is töretlenül állták. A kérdőjeleket pontokká és felkiáltó jelekké változtatták. Tevékenységüknek egészen széles spektrumán volt alkalmam a betekintésre. A kisgyermekeknek és anyukáknak szóló Csiripelő nevű délelőttöktől, a kikötőcsoporton át, a szalaparti család látogatásokig mindenben bepillantást nyerhettem. Annak ellenére, hogy a legtöbb réves eset hallgatói szemmel nézve sokkal több izgalmat rejt, nekem mégis a kedd délelőtti team megbeszélés vált a legkedvencebb programommá mind közül. Ezen csak az itt dolgozók vesznek részt. Talán a rohangálós hétköznapok alatt ilyenkor vannak csak mindannyian egy helyen, egy időben, de ilyenkor igazán. Lassan fogynak el a már kihűlt kávék, de annál gyorsabban telik a fali táblázat, a hétre vonatkozó teendőkkel. Fontos erőforrásnak tartom, hogy az elmúlt 25 évben rengeteg kapcsolatot sikerült kialakítaniuk más szakemberekkel, akik elmondták, hogy milyen értékei vannak az EGRI révnek, hogy mi jut az eszükbe az intézményről, és hogy milyen ajándékokat adnának nekik. Én elsősorban kiemelném az állandóságot, kiemelném másodjára a nyitottságot, és kiemelném harmadjára a szakértelmet. Azt, hogy fölvállalták ezt a munkát annak idején, amikor bárki idejött dolgozni, az olyan érték számunkra, amibe kapaszkodni lehet. Egy fogódzó ebben a világban, ahol sokszor nem találjuk a helyünket. Összességében a rév legfontosabb értékeinek azt tartom, hogy elsősorban azokra az emberekre koncentrálnak, figyelnek, azokat tartják fontosnak, akik fölkeresik őket, és nem elsősorban a szakmaiság, hanem sokkal inkább az emberség van első helyen. Természetesen nagyon jó szakmai kompetenciákkal együtt. Rév legfontosabb értékeink közül kiemelni a közvetlenséget, barátságos mi volt ott, a rugalmasságot és azt a nagyfajta nagyfokú segítő készséget, amivel én találkoztam itt a szomszédban, hiszen az EGRI révvel szomszédok vagyunk évek, évtizedek óta. Én szerintem az, hogy 25 éven keresztül azt a tevékenységrendszert, ami azért egy ilyen, hogy is mondjam, alullévő kezdeményezésből kifejlődött, azt nagyon professzionális módon vittétek be Eger városába, úgy, hogy szerintem nincs az a közintézmény, nincs az oktatási intézmény, nincs az a intézmény, ahol a ti klienskörötök valahogyan ne lenne érintve, és mondjuk ne tudna arról, hogy a révszenvedélybeteg segítő szolgálat Egerben működik. Én szerintem ez egy nagyon nagy erény. A rév értékei közül én kiemelném a professzionalizmust, amiben a tudásuk és a szakmai felkészültségük megjelenik, az elfogadást, toleranciát, önzetlenséget, segíteni akarást, minden révben dolgozó kollégában ott van a kitartás, a jóra törekvés és a pozitív szemlélet. Nagyon fontos szerintem az összetartás, ami közöttük ott van, az együttműködési készség és a jó szakmai kapcsolatok, amiket ápolnak egymással és a réven kívüli kollégákkal is. Szakmai alázat, következetes magas színvonalú munka, közvetlenség, sokszínűség. Leginkább azok az értékek jutnak eszembe, hogy komolyság, fegyelmezettség, profizmus, ez az, ami számomra leginkább jellemzi őket. Hogyha belegondolok abba, hogy mik azok az alapok,
amik így először eszembe jutnak arról, hogy mik a legfontosabb értékek a révnél. Az EGRI révről azok a tüskés bokrok jutnak először eszembe, amik igen picik voltak annak idején, amikor Godó Jánossal megvásároltuk őket, amikor elmentünk a piacra az autóval, és körbeültettük őket. Ez volt az elsődleges ilyen nagyon bensőséges élmény, hogy ilyen módon vettem részt az EGRI rév indulásában. És természetesen eszembe jut János, Szilvi és Andi, akik számomra most ebben a pillanatban is megdöbbentő, mert főleg minden Szilvi és Andi olyan lelkesedéssel törekednek arra, hogy fenntartsák ezt az állapotot, és az a helyzet, hogy csak saját magamon veszem észre, hogy elmúlt ez a 25 év, nekem ők pontosan ugyanúgy élnek, és ugyanúgy néznek ki most is, és ugyanazt a fajta sugárzást és erőt látom bennük, amivel annak idején találkoztunk. Egyszerűen nem értem, hogy ez hogy létezik, hogy ők ilyenek. Szóval ezek jutnak eszembe elsősorban. Amikor először hallottam a révről, akkor azt gondoltam, hogy nekem semmi problémám nincs. És egy olyan társamtól hallottam róla, aki azóta már nagyon-nagyon sok éve elgyógyulófélben lévő felépülő alkoholista, és amikor én erre a kanapéra először leültem, akkor én ezt elfelejtettem, hogy én már hallottam a révről, és én mindig azt mondtam, hogy én nem is hallottam róla. És amikor viszont tudatosul bennem ez az egész, és összeálltak magamról is a képek, akkor jöttem rá, hogy milyen hívószó volt már akkor is, és az, hogy itt lehetek, az Isten kegyelmének köszönhető. Az EGRI révről az a nagyon-nagyon fontos szolgálat jut eszembe, amit a katolikus egyházunk végez, különösen azoknak az embereknek az életében Ferenc pápának szó használta élve, akik a perifériára, a társadalom perifériájára kerültek, és nagyon fontosak az egyház számára. Szent Lőrinc diákónus szellemében, vagy mondjam így értelmezésében azt is tudnám mondani, hogy az egyház kincsei ők, bármennyire is adott esetben nem látszik rajtuk, de jó, csak a szívével lát az ember, ami lényeges, az a szemnek láthatatlan. Nekem az EGRI révről a Kisbagoly csoport jut eszembe. Az életem egyik meghatározó élménye, szakmai kihívása, együttműködése. Én azóta tanítom azt, hogy amikor páros vagy egyéni vezetésről beszélgetünk egy csoportba, akkor azt mondom, hogy de van, amikor 3-as vezetés is van, amit a szakirodalom nem ismer egyébként, mi pedig meg tudtuk valósítani. És nem az a hogy meg tudtuk valósítani, hanem az, hogy egy olyan légkörben tudtuk mindezt megcsinálni Szilvivel és Andival, hogy azt a 15, 16, 17, 18, mikor mennyi fiatalt, akik szenvedélybetegségben érintett szülők gyerekei voltak, őket itt tényleg tudta segíteni, mind a csoport, mind az, ahogy hárman mi elkezdtünk együtt dolgozni, mindaz, amit 1,5-2 éven keresztül tudtunk csinálni. Rengeteg közös élmény, séták, beszélgetések, színházi előadások lehetősége, ott alós, bulik. Nekem az EGRI révről a fiatalkorom jut eszembe, amikor először találkoztam ezzel a 3 nagy betűvel, méghozzá az ifjúsági házban, ami most már ugye Kepes Galéria. Ha jól emlékszem, ott voltak az első réves összejövetelek, illetve programok. Ez volt az én gimnáziumi éveimben, és ezt követően pedig, amikor a Más Klub adott helyet ennek a szervezetnek a rengeteg programjának, és mindig ezzel a 3 betűvel takaróztam a szüleim előtt is, hogy hát miért ne engednének el oda, hiszen ott van egy prevenciós szervezet is a hírhedt EGRI szórakozó helyen. Úgyhogy anyukámnak mindig elég volt ezt bemondani, illetve Szigeti Anna nevét is említeni, és akkor legalizáltam az esti programomat. Az EGRI révről nekem az összetartozás
ez az első szó, ami azonnal beugrott. A család, ez is, és a hűség az, ami eszembe jut, de ezen kívül a kitartás is mindenképpen köztük van. Egy olyan szakmai csapat, akikre mindig is felnéztem, sokat dolgoztunk együtt a pályám során, és mindig úgy éreztem, hogy megtiszteltetés velük dolgozni. Bármikor is sodort minket össze a szél. Tehát egy olyan közösséget jelent számomra, ez jut eszembe az EGRI révről, akik nagyon összetartóak és példamutatóan dolgoznak, nem csak szakmailag, hanem emberileg is. Hogyha szimbólumokban gondolkodnék, vagy gondolkodom, és a révre gondolok, akkor nekem egy festőpaletta jut eszembe, amin a színek, azok a révben dolgozó szakembereknek a megjelenítése, tehát ez tükrözi az ott dolgozók szakmai sokszínűségét, és ezek a színek nagyon mélyek és tiszták, amik meg a mély tudásukat, szakértelmüket jelenti számomra, és ez egy olyan paletta, ahol a színek képesek külön-külön is nagyon szép képeket festeni, de együttműködve gyönyörű, komplex festményeket tudnak létrehozni. Hát nem azt mondom, hogy sokat gondolkodtam, mert rögtön eszembe jutott, hogy mi lenne az az ajándék, amit én a révnek, mint ennek a nagyon-nagyon fontos szolgálatnak adnék, egy hatékony infrastruktúra, amivel meg tudnák sokszorozni azt az embermentő, emberhalász tevékenységet, amit itt Egerben folytatnak. Én elvinnélek benneteket szívem szerint egy olyan ajándékot adnék, amiben egy ilyen virtuális olyan kirándulásra, ahol általatok a agyatokban tárolt kellemes élmények vannak, sikerek vannak, olyan élmények, amelyeket vagy tudsz, vagy éppenséggel nem is tudsz. Tehát legyenek mondjuk olyan élmények is ebben a képzeletbeli kirándulásban, amelyet kliensek éltek át veletek, amit nem mindig tudunk beazonosítani, hogy akkor most mi történt abban a beszélgetésben, miközben ő egy olyat élt meg, amit lehet, hogy én észre se vettem rajta. Ha egyébként egy ajándékot tudnék adni, az nagyon nehéz, mert annyi mindent és nagyon szívesen, de leginkább a saját emlékeinket, akik már így gyógyuló félben voltak, vagy vannak, és járhatunk ide, azokat a szép emlékeket, amik mind értünk vannak, legyen ez akár egy rossz emlék, vagy egy jövőbe vetett hit, mindenféleképpen ezt hagynám itt, mert úgy az itt dolgozóknak ez egy óriási megerősítés lehet, de azoknak is, akik utánunk jönnek majd, és belolvashatnak majd esetleg, vagy belolvashatnának ezekbe az emlékekbe, megerősítenék abban őket, hogy igenis van helyük itt, és jó, hogy ide jutottak el. Amit gondolkoztam sokat, hogy milyen ajándékot adhatnék a révnek, és a sok közül talán a legfontosabbnak azt gondolnám, hogy kapacitást adnék nektek, méghozzá olyan jellegű kapacitást, amivel tovább tudjátok folytatni a munkátokat eredményesebben és nagyobb eléréssel tudnátok a munkátokat folytatni. Persze ez lehet, hogy már ha túlnő a szervezet saját magán, ugye az felvet különböző problémákat, lehet, hogy minden pont jó. Szabadidő, lazulás, kilégzés, nyugalom. Azt adnám ajándékul, hogy mindaz, ami akkoriban 25 évvel ezelőtt itt az EGRI évben is, meg a években elindult, azt tudtuk folytatni fogadóként, és mindennek a fogadónak és a révnek az ötvözetét, ezt a fajta lelkiséget adnám vissza, vagy adnám tovább számukra. Az én ajándékom a révnek egy varázseset lenne, egy olyan varázseset, ami az említett színekből a legnehezebb helyzetekben is kihozza azt a tudást és szakértelmet, készségeket, ami bennük van,
és ezáltal ezzel a varázsecsettel bármilyen nehéz és sötét élethelyzet könnyedén általuk színessé varázsolható. Én adnék nekik egy nagyon nagy tanyát, itt a közelben valahol, egy hatalmas nagy területet, ahol olyan szolgáltatásokat tudnának megvalósítani, amire nagy szükség lenne itt a régióban, és biztos vagyok benne, hogy abból is a legjobbat hoznák ki. Az elmúlt időszak alatt sokkal többet kaptam a révtől, mint ahogy azt ők gondolják. Ha eléjük állnék, és ezt mind elmondanám nekik, valószínűleg valami jó poénnal rákontráznának. Nevetésben törnénk ki, aztán zajlana tovább a nap, úgy, ahogy mindig. Néha hangosan, néha csendesebben. Sokszor fáradtan, vagy nyűgösen, de mindig professzionális módon. Tiszták a céljaik és az elköteleződésük. A segítő szakma fontossága iránt, a rév iránt, a klienseik iránt, és a még rájuk várók iránt is. Ők az egyik oka annak, hogy én is elköteleződtem még kortárs segítőként. Az elmúlt 25 év távlatából rengeteg fent és lent, sikersztori és veszteség áll a rév mögött. De hiszem, hogy ha valami ilyen jól tud működni, akkor annak nem csak múltja és jelene, de jövője is van.